Szerintem csoszogjunk közelebb itt a kávéspulthoz. Korán reggel mindenképpen jól jönnek a kávés finomságok. Tóth Sándor, nagy szeretettel köszöntjük, barista, jól mondom? Igen, jó. A titulust. Hát mesélj nekünk egy kicsit azokról a kávé különlegességekről, meg úgy önmagában a kávé jótékony hatásairól, mert azt már tudjuk, hogy frissebbek leszünk tőle, hogy felébreszt, ha mondjuk hajnali 5-kor legurítunk belőle egy pohárkával, de hát rengeteg pozitív élettani hatása is van a koffeinnek. Hogy hát, ugye alapvetően, amikor kávéról beszélünk, akkor elég széles a paletta, tehát kávénak hívjuk a hosszú amerikai típusú bőrkés kávét. Neked csak a presszó a kávé? Tehát igen, amit ma megpróbálunk egy kicsit közelebbre érinteni, az espresso, klasszikus olasz espresso kultúra, annak néhány teljes kávékülönlegesség változatát megpróbáljuk elkészíteni, ami tartalmazza mindazt a jót, amit egy espresso ital alapvetően, és akkor egy kis ízesítéssel teljel. Jó, hát lássunk munkához, szerintem kezdjük el elkészíteni. Egy olyat, hogy a koffeinmentes kávé, az tényleg sokkal károsabb, mint a rendes koffeines? Egy koffeinmentes kávé nincs, csökkentett koffeintartalmú kávé van, vagy vegyileg, vagy egy úgynevezett száraz jeges abszorpciós eljárással távolítják el a koffeint a kávéból. Tehát már pusztán az a tény, ahogyan eltávolítani. Igen, inkább azt mondom, hogy jó minőségű, egészen röviden elkészített eszpresszót kell fogyasztani, és annak alacsony a koffeintartalma. Én ennek a híve vagyok, úgyhogy ez nem is probléma. Na hát miközben itt nézzük, hogy hogyan készülnek a csodák, akkor meséld el nekünk, hogy mi a különbség itt a különböző fajták között, amiket hoztál nekünk, és hogy tényleg milyen jótékony hatással van ez a szervezetünkre. Hát amiből most italt készítünk, ez egy nagy arabika keverék, gyakorlatilag 6 különböző arabika kávénak a tökéletes harmóniáját produkálja. Aha. Arabika kávé, alacsonyabb koffeintartalom, sokkal gazdagabb aromavilág, ezért próbálkozunk ma ezzel. Én egy ilyen teljes kávészerűségre gondoltam, mert én azt nagyon szeretem, az teljes eretnekség, tehát az igazi kávé imádó az csak és kizárólag eszpresszó formájában tudja elképzelni? Amikor már délután van, akkor én is tejjel iszom. Aha. Nem, de jó alap ez egy jó eszpresszó. 5-öt, van amikor 6-ot is. Hát így reggel én 2-3 megindítok így a... Tényleg? De az már nem egészséges, nem? Az összkávé. Én napi 10-12-vel érzem jól magam. Napi 10-12, Jézusom, hova keveredtem? Tehát akkor ez akkor még normális? Tehát ilyen mennyiségben nem lehet túladagolni a koffein? Hát jó minőségű kávéból helyesen elkészítve nem. Gyakorlatilag minél az espresso kultúrának a lényeg, hogy magas nyomáson, alacsony hőmérsékleten egy rövid kivonatot készítünk. Az amerikai típusú kávé, tehát még egy 2 decés amerikai típusú kávé lényegesen több koffeint tartalmaz, mint egy klasszikus espresso, bár ez aromáiban gazdagabb, ezért szokták az emberek kicsit félreértve azt mondani, hogy hú, ez milyen erős, pedig nem. Világos. Na most ezeket mindjárt elvisszük magunkkal, mert mennünk kell tovább beszélgetni, téged meg itt hagyunk, hogy dolgozgass, és aztán visszajövünk megkóstolni a különleges kávékeverékeket. Annyit azért árulj el nekünk, hogy ízesíteni fogod ezeket még valamivel pluszban? Igen, most készítünk egy tiramisu cappuccinót, és tiramisu cappuccino. beállnak pedig egy Tejet kérem. tökéletes Egy kis tejet ő is kér. Na jó, hát akkor én is hozom a kis tányérkámat, és megkérem Sanyit, hogy tegye rá nekem is a kis bögrémet. És valami cukor, vagy valami? Cukor, vagy valami. Jó, az igazi kávéívó az nem iszik cukrot. De. Azt is kapunk. Én nem kérek, majd neked adom akár. Jó, köszönöm. Jövünk vissza hamarosan, lássuk
hát most már alig maradt más hátra, mint például, hogy megkóstoljuk az isteni finom kávé különlegességeinket, amiket Tóth Sándor barista készített nekünk egész reggel. Na mesélj, hol tart az ügy? Az elején beígértem egy tiramisu cappuccino. Igen, olyat én is kérek. De várj, most mi történt? Azért azt látom, hogy ott van a kávé az alján. Igen. Tökéletes eszpresszót tettünk a csészébe, pici kakaóval a tetejét megdíszítettük. És akkor most ráöntjük a tejet. Tejkrémmel szépen felöntjük. Aha, nagyon szép. Mitől lesz ez Egy kis csokoládé topping. A csokitól, amivel- nem? Alkohol nincs benne, valami rumszerű? Jaj, be, korán reggel. Hát nem, azért csak ilyen tiramisuban van ilyen a kávés. Hát a rum, igen, ez van benne. Jó, de jó, és ez mi ez, karamell? Illetve a tiramisuhoz ezt a kis zabajónak a toppingot használjuk, ez adja meg azt a klasszikus. Na, ebben van az alkohol. Marszalabor az alapja egyébként, de Jó, de szép. Yeah. Ez a jó a kávéban, amikor így nincs kedved így szétrombolni a díszítést rajta. és Csodálatos. kész a tiramisu cappuccino. Nagyon szép. És van, még valami készül, az meg egy hosszabb valami. Igen? Mert ott az üvegpohár az ott már készülődik. Igen. Most én felreállok, ha még ezt is megiszom? Mert az előbbit is már elfogyasztottam. Jó minőségű alapanyagból dolgozunk, úgyhogy nyugodtan Akkor alacsony semmi gond, koffeint semmi Az tartalmaz. mi, amit most belecsöppentesz? Ez egy kis szőlőhelyi kivonat. Jaj, de Szőlőhéj kivonat. Nagyon jól hangzik, hát összesen fél percünk marad, de megnézzük a záró mozzanatot, hogy a kávé, ugye a tejbe belekerül. De szép. És fogyasztható. Hát nagyon szépen Legyen köszönjük. kedves egészségetek. Köszönjük. Köszönjük Hát akkor szépen. búcsú momentumként kocintunk a két kávénkkal. Csoda szép lett.